Törökország nem csak Európa számára kulcsfontosságú a migráció, az energiaútvonalak vagy a regionális biztonság kérdésében, hanem az elmúlt hetek eseményei azt is megerősítették, hogy Ankara még nagyobb befolyást szeretne szerezni magának a Közel-Keleten. De hogy mégis hogyan alakult Törökország és az Európai Unió, vagy éppen Izrael kapcsolata, és milyen szerepet kaphat Ankara Gáza közel-keleti béketervében, a Rizikó mai adásából kiderül. Üdvözlöm a nézőket, én Nagy Dávid vagyok, az Ökonomusz elemzője, a Rizikó mai adásának témája pedig Törökország, és itt is van velem a mai vendégünk, Egeressy Zoltán, a Nemzeti Közszolgálati Egyetemnek a munkatársa. Üdvözöllek! Köszönöm szépen a meghívást, szervusz! Törökország szerepe ugye nagyon fölértékelődött az elmúlt évtizedben, főleg itt a migráció, energiaútvonalak miatt Európa számára is egy kulcsfontosságú országról van szó. Mi a jelentősége, helyezzük kontextusba, így elsőként Törökországot Európa számára, illetve benne Magyarország számára is milyen súlya, milyen szereppel bír Törökország? Ja, Törökországnak egyértelműen, hogyha ránézzünk a térképre, akkor a geopolitikai, stratégiai elhelyezkedését kell kiemelni. Ugye a fáma szerint még Napóleon mondotta annó, hogy a világ fővárosa természetileg annak Konstantinápolynak, vagyis Isztambulnak kellene lennie, hiszen annyira stratégiai helyben van. Európa és Ázsia találkozása, hogyha megkérdeznénk a török külpolitikával foglalkozókat, akkor még azt is mondanák, hogy Afrika sincsen azért annyira messze, szóval majdhogy nem 3 kontinensnek, de 2-nek biztosan a meccéspontjában és határán található ez az ország. Ráadásul gyakorlatilag a szorosoknak köszönhetően ő ellenőrzi a szorosain zajló hajóforgalmat a Fekete-tenger felé, vagy azonnan a Földközi-tenger felé menő forgalmat, ezen kívül pedig ugye határos számos országgal, és hát amit itt érdemes kiemelni az az, hogy ugye ebből kifolyólag a Balkánon is vannak érdekeltségei, és a Közel-Keleten is, és hát ezek egyébként az utóbbi években, évtizedekben megmutatták, hogy a történnek bizonyos dolgok ezekben a régiókban, azok ki tudnak hatni Magyarország és Európa biztonságára is, áttételesen gazdaságára is, úgyhogy egyáltalán nem mindegy, hogy Törökország ezekben a régiókban milyen politikát folytat, illetve az ezekben a régiókban esetleg történő vagy bekövetkező válságokra Törökország milyen választ ad, akár Európai Unióval együttműködve, vagy éppen egy saját agendát követve. Nyilván ugye most az elmúlt 3 évben szinte mindent fölírt az orosz-ukrán háború, és azért Törökország szerepe ebben a tekintetben sem elhanyagolható. Valóban ért el azért sikereket közvetítőként is Ankara a felek között. Európa, Ukrajna tekintetében mennyire tud és miben tud együttműködni Törökországgal? Ugye Törökország Ukrajna tekintetében egy alapvetően egyensúlyozó politikát folytat. Tehát már 2014-től a török vezetés kijelentett, és azóta számtalanszor megerősítette, hogy Ukrajna területi integritását elismeri, sőt nem tartja helyesnek az orosz beavatkozásokat, kezdve Krimmel és folytatva azt, amit most látunk. Amikor 2022. februárjában megindult az orosz offenzíva, akkor a török vezetés az első közt ítélte el, és hát ezzel együtt ők a békére hívták föl a figyelmet, illetve szólították föl a két felet, és hát különösen az első hónapokban volt ez nagyon látványos, hogy azért Ankarának a saját súlyánál fogva sikerült azért egy-két hát a köznek is szóló béketárgyalást tető alá hozni a saját területén, amikor az ukrán és orosz delegációk ültek le, ebből tudjuk, hogy igazából nem sok minden sikerült elérni, de ez is mutat, hogy azért Ankarának van némi súlya, illetve hát azóta is azt látjuk, hogy Ankara próbál közvetíteni a két fél között, tesz gesztusokat, sőt, hát Ankarának különösen nagy eredménye volt, hogy a háború első időszakában össze tudott hozni egy megállapodást a ukrán gabonának a szállítását illetően, hogy a Fekete-tengeren keresztül, illetve Törökországon keresztül világpiacot elérnek a fekete-tengeri gabona készletek. Ez nem tartott sokáig, de ez mindenféleképpen mutat, hogy ezért Törökország ebből a szempontból is egy nagyon konstruktív aktor, és azt nem győzöm elégszer hangsúlyozni, hogy őket nyilván
vagy mondjuk azt, hogy Recep Tayyip Erdoğant, az ország vezetőjét azért mind Kijev is komolyan veszi, mind pedig Moszkva is komolyan veszi. Ezen túlmenően pedig Törökország ezt az egyensúly és fontos szerepét kihasználva azért tett gesztusokat mindkét fél felé. Ukrajnának adott el drónokat, sőt, továbbra is ad. Napirenden van közös gyártás is. Nyilván most ennek nem túl optimálisak a feltételei, de van egy hadipari együttműködés, ami nem 2022-ben kezdődött, hanem az előző években. Tehát ez egy folyamatosan mélyül és fejlődő történet. Törökország rengeteg ukrán menekültet is befogadott, Antalya környékén nagyon sokan vásároltak házat, és miközben van egy támogatás, ugye a diplomáciai támogatásról már beszéltem, az orosz kapcsolatokat sem vágta el Ankara. Ankara nem fogadta el, vagy nem szállt be a szankciós politikába, ennek mögött nyilván gazdasági megfontolások is voltak, de azért az fontos látni, hogy a török érdekszféra, illetve az orosz érdekszférák, azok rengeteg területen metszik egymást, és amikor Törökországban egy külpolitikai döntést hoznak Oroszországgal kapcsolatban, akkor nem csak egyértelműen bilaterális alapon két ország viszonylatában gondolkoznak, hanem régiókat is végig kell nézni, hogy rendben, hogy most esetleg Oroszország valami hatására gazdasági szankciókkal élne hipotetikusan Törökország felé, de lehet, hogy Szíriában, a Kaukázusban és más területeken is problémát okozna, és akkor már nem biztos, hogy ezzel bele kellene menni. Viszont a háború azért az orosz-török korábbi egyensúlyi vagy szférapolitikát is megváltoztatta. Törökországnak sikerült több területen is, fogalmazunk úgy, hogy pozícióba kerülni az oroszokkal szemben, részben a Kaukázusban, Dél-Kaukázusban ezt látjuk, Szíriában is, illetve Törökországnak folyamatosan növekszik a befolyása Afrikában is, illetve Közép-Ázsiában is. Erről majd beszéltünk részletesebben. Amit itt szerintem érdemes hangsúlyozni az az, hogy az egyensúlyi politikát mindenféleképpen megtartja Törökország Oroszországgal kapcsolatban, illetve a szankciókba nem szállt bele, és ennek köszönhetően továbbra is zajlik az orosz olaj és gáz fölvásárlása. Az más kérdés, hogy egyébként az utóbbi napokban, hetekben változást láthatunk ezen a téren, de alapvetően Törökország a saját jól felfogott érdekéből gazdasági kapcsolatait megtartotta Oroszországgal, és úgy látjuk, hogy ez épül is tovább, és ezzel együtt Törökország kicsit a geopolitikára visszareflektálva az orosz európai gázellátásnak egy nagyon fontos kulcselemévé vagy szereplőjévé vált, köszönhet annak, hogy még évekkel ezelőtt megépült az úgynevezett török áramlatvezeték, aminek köszönhetően részben Törökország is kaphat orosz gáz, részben pedig dél-kelet-európai államok is. Tehát ebből a szempontból mindenféleképpen Törökország egy fontos szereplő, és a török vezetés azért az előző évtizedekben tudatosan építette azt a helyzetet, hogy Törökország egy regionális központtá váljon, lehetőség szerint minden területen, tehát közlekedési szempontból elég csak arra gondolni, hogy Isztambulon keresztül jutnak el nagyon sokan keletről nyugatra, nyugatról keletre, tehát egy fontos közlekedési hub, ezen kívül pedig ugye regionális energiaelosztó szerepe is megerősödött, részben a török áramlatnak köszönhetően, amit most tovább erősített az, hogy azért az utóbbi években történtek például Törökországban hatalmas gázmezőknek a feltárása, úgyhogy már nyilván még szükségük van behozatalra, de van lehetőség akár exportálni is, és hát erre főleg magyar viszonylatban azt láttuk az utóbbi években példaként, hogy ez meg is történik. Igen. Kicsit még visszautalnék, itt utaltál a drónok kapcsán a védelmi iparra. Ugye egy nagyon robosztus védelmi iparra rendelkezik Törökország saját fejlesztéssel, gyártással, igazából minden haderőnem tekintetében, és ugye Magyarország is több együttműködés kötött már Törökországgal, török védelmi ipari vállalatokkal, nem csak beszerzésre, hanem akár magyarországi gyártásra is. Emiatt is kérdezném, hogy van-e valamilyen jele annak, hogy akár az Európai Unió ilyen védelmi ipari együttműködésbe szorosabbra fűzni a kapcsolatát Törökországgal. Ugye volt most épp nemrég egy nagy bejelentés, hogy Törökország Eurofighter vadászgépeket vásárolna, de lesz ennek egy ilyen oda-vissza jellegű működése, tehát elképzelhető az, hogy mondjuk Németország vagy Franciaország is vesz török fegyvereket, török eszközöket, mint ahogy Magyarország ezt már tette. Hát ez egy hosszú folyamat.
amelyben tényleg azt látjuk, hogy a török hadipari termékek egyre nagyobb nyilvánosságot és egyre nagyobb népszerűsége tesznek szert. Itt azért az fontos hangsúlyozni, hogy azért mondjuk jó pár európai vagy amerikai szereplőhöz képest azért a török hadiparnak a felépítése vagy felfutása az megkésve indult el, gyakorlatilag 1970-es évek végétől, 80-as évek és így tovább. És bizonyos szempontból a török hadiparnak a nagy újítása, vagy inkább a kitörési lehetőség, az pontosan a drónok voltak. Tehát erre ez egy relatíve új technológiát jelentett, relatíve időben, 2000-es évektől kezdve komoly török cégek rá tudtak állni, és gyakorlatilag a 2010-es évek közepétől, főleg a 2020-as évtől kezdve, köszönhetően a karabahi háborúnak, majd aztán pedig az ukrajnai háborúnak gyakorlatilag a félvilág rárabolt a török dróniparra. Mindenhol a Bayraktarról lehetett olvasni a háború első szakaszában a Bayraktarnak a bevetéséről, hasznosíthatóságáról, stb. Így van, tehát ez minden mai napig így is van. Azóta már vannak egyébként újabb generációs Bayraktarok, tehát a török hadipar nagyon tudatosan építi a drónjait, illetve más területeken is vannak előrelépések, de még messze, tehát még mindig mondhatnánk azt, hogy drónok terén tudja a legjobb árérték arányt mutatni a török hadipar, és bizonyos szektorokban szintén vannak előrelépések, ők is fejlesztenek 5. generációs vadászgépet, ők is fejlesztenek saját harckocsit, de egyelőre még azt látjuk, hogy bizonyos szempontok, főleg motorok vagy hajtóművek tekintetében a török hadiparnak még vannak hiányosságai is, és ennek köszönhetően én egyelőre azt mondanám, hogy amit a világ inkább várhat a törököktől, az elsősorban a drónok. Az más kérdés, hogy például török hadihajókat is vásárolt már jó pár ország, de egyelőre még a légierőnek ez a része, ami erősebb. A többi területen inkább csak prototípusok vannak, a sorozatgyártásra még jó pár évet kell várni. Részben ebből is következik, hogy Törökországnak még mindig nagyon nagy szüksége lenne az amerikai F-35-ös programba való visszatérésre. Ugye még jó pár évvel ezelőtt rakták ki őket ebből a projektből, köszönhet annak, hogy orosz légvédelmi rakétarendszert vásároltak, ami még mindig az ország területén van. Úgyhogy ez egy alapvető probléma jelenleg is Törökország és az Egyesült Államok között. Illetve, hogyha nem lehet F-35-öst vásárolni, vagy visszatérni ebbe a fejlesztési programba, akkor más szintén modern repülőgépeket vásárolnának, és ennek tudható be általad is említett, nem olyan régen beharangozott beszerzés, és ebből a szempontból Törökország egy lelkes partner a nagy európai hadipari cégeket illetően. Nyilván a törökök próbálkoznak a saját fejlesztésekkel is, és tényleg óriási eredményeket értek el. Tehát a török hadipar néhány csoportot, vagy néhány termék kivételével alapvetően önellátóvá vált. Tehát a török hadipar döntő része most már az hazai termék, ezelőtt 20 évvel, vagy 15 évvel korábban ennek igazából csak a töredékét tudták adni, úgyhogy ez mindenféleképpen egy pozitív fejlemény. Amint a legmodernebb eszközök területén elérik a sorozatgyártást, onnantól kezdve sokkal ígéretesebb partnerei lesznek az európai gyártóknak, illetve annál könnyebben tudnak majd más nemzetközi piacokra is belépni. És nyilván ez már egy távoli gondolat, de akár ebből Magyarország is profitálhat, ha egyfajta beszállítója, úgymond a török védelmi iparnak, vagy ilyen megrendeléseket ki tud elégíteni. Evezzünk most át kicsit a Közel-Keletre. Ugye részben már érintettük, hogy Törökországnak a befolyása azért igencsak növekszik, és nagyon ügyesen építi a saját befolyását a Közel-Kelet különböző régióiban is. Milyen képet szeretne magáról Törökország bemutatni a Közel-Kelet számára? Mi az a szerep, mi az a pozíció, amit Törökország szeretne magának kialakítani? Ugye a jelenlegi vezetés, ami már több mint 20 éve van hatalmon. Különösen az első években, az első 1-1,5 évtizedében próbált egy regionális részben ilyen közvetítőként megjelenni, egy mediátorként, különböző konfliktusokat megoldandó, illetve alapvetően, talán fogalmazhatunk így, megvalósított egy idézőjeles arab országok felé történő nyitást. Nyilván ebben a nyitásban volt egy komoly
puha hatalmi eszköz, ez pedig a vallás, és itt igen sokat segített, vagy segíthetett az, hogy a török államfő még régebben egy iszlamista párt, vagy iszlamista pártokban politizált, tehát neki alapvetően volt egy olyan víziója a régióval kapcsolatban, hogy mint egy muszlim ország, igenis neki Törökországnak aktívnak kell, vagy aktív lehet ebben a térségben, és ez arab-török, ugye két teljesen más nyelvről van szó, ellentéten fölül lehet emelkedni gazdasági, politikai, illetve ebből a szempontból egy ilyen vallási dimenzióba, és Törökország különösen a 2000-es, 2010-es évek elején nagyon jó kapcsolatokat hozott létre, számos arab országgal, érdekes módon Szíriával is, tehát még az Assad rezsimmel is az arab tavasz kezdetéig. Gyakorlatilag akkor nagyon közel került a két vezető egymáshoz. Nyilván az arab tavasz után egy új dinamika kezdődött a török és közel-keleti országok közötti kapcsolatokban. Törökország jellemzően mindenhol a iszlamista vagy felkelő csoportoknak vagy a rendszerváltó csoportok pártjára állt. Aztán az arab tavasz dinamikájából kifolyólag ez meglehetősen kevés helyen járt sikerrel, és évekig azt láttuk, hogy Törökország gyakorlatilag jó pár közel-keleti országgal szemben izolálódik, viszont az utóbbi évek egy újabb nyitást hoztak, enyhülést, Törökország rendezte a kapcsolatait amennyire lehetett, mondjuk Egyiptommal, öbölmenti arab államokkal, ezek már-már jóknak nyilváníthatók, illetve hát Szíriában is, ami 2024 végén, 25 elején zajló hatalmi változásokból is igazából Törökország jött ki győztesen. Alapvetően megerősödtek Törökország pozíció az egész régióban. Úgyhogy most, ha a jelenlegi helyzetet kéne leírnom, akkor azt mondhatnánk, hogy Törökország sokkal pragmatikusabban igyekszik alakítani a kapcsolatét a közel-keleti államokkal. Az új szíriai vezetés mindenféleképpen támogatni. Ugyanakkor maradt két komoly probléma. Az egyik évtizedek óta, és az részben belpolitikai dimenzió, a PKK, tehát a kurdisztáni munkáspárt elleni harc, amely igazából még mind a mai napig nem ért véget. Noha ebben az évben jelentős, mondhatni történelmi bejelentéseket tett ez a párt, feloszlatta magát, fegyverszünetet kötöttek korábban, nem olyan régen bejelentették, hogy kivonják a törökországi egységeiket, bár véletlenül már nagyon kevés is maradt, hiszen katonailag jelentős veszteségeket kellett elkönyvelniük. Ugye a török csapatok azok jelen vannak Észak-Irakban is, meg Szíriában is, de ugye ez a kérdés még nem oldódott meg, hiszen Szíriában az ország észak-keleti részeit alapvetően kurdpárti erők, vagy kurdokból álló erők ellenőrzik, amelyek történetesen a PKK-nak a helyi szervezetei, úgyhogy innentől kezdve Törökországnak ez a terrorkérdés még messze nem ért véget. A másik pedig, és ez pedig szintén jelentősen alakítja Törökország képét, az pedig a palesztinok melletti kiállás. Elsősorban a gázai eseményekre kell gondolni. Érdekes módon, amikor ugye 2023. októberében ez az egész konfliktus, mondhatjuk azt, hogy kiújult, illetve ilyen eddig soha nem látott méreteket öltött, addig éppen Törökország igyekezett rendezni a kapcsolatait Izrael, viszont ahogy megindult a gázai háború, onnantól kezdve a török vezetés, és mondhatnánk azt, hogy a török nép az gyakorlatilag beállt a palesztinok mögé, és Törökországban minden mai napig egy nagyon komoly belpolitikai kérdés, egy állandóan napirenden tartott ügy, hogy mi történik Gázában, tehát rendszeresen tudósítanak róla a török médiába, vagy különböző csatornákon, tévécsatornákon nincs olyan nap, vagy mondhatni kis túlzással nincs olyan óra, hogy ne lenne valami a régióhoz, és főleg Gázához, gázai eseményekhez kapcsolódó bejelentés, riport, közvetítés, ami mutatja egyébként, hogy a török társadalom ezt elég komolyan veszi, és érdekes módon itt Törökországban van egyfajta egységfront, tehát mind a baloldalról is kritizálják Izraelt, jobb oldalról is, és hát a kormányzat támogatónak jelentős tömegei, ők vallásos muszlimok, akik számára nyilván egy nagyon fontos kérdés, hogy a muszlim hittestvéreiknek a sorsa hogyan alakul Gázába, úgyhogy ebből kifolyólag is azért a török kormány az utóbbi jó pár évben tett retorziókat Izraellel szembe, leállították a kereskedelmet például, illetve a török államfő gyakorlatilag nem nagyon van olyan nemzetközi kijelentés vagy nemzetközi nyilatkozata, amelyben ne kritizálná Izraelt, vagy hát különösebben az izraeli kormányfőt a Gázában történő események miatt, és hát úgy látjuk, vagy úgy látszik, hogy hiába értek el a felek
az amerikai vezetéssel némi eredményt az utóbbi hetekben, és köttetett egy fegyverszünet. Ennek a betartatása meglehetősen problémás, és Törökország az folyamatosan kritizálja Izraelt ezen a téren, illetve a napokban volt Törökországban egy nagy csúcs is Gázával kapcsolatban, amelyben számos arab ország vezetőjét hívták meg. Nyilván Törökországnak főleg egyedül a ráhatása a gázai konfliktusok a megoldására meglehetősen kevés, vagy csekély, de amit megtehet, azt diplomáciailag, illetve humanitárius segélyosztás keretében megteszi, illetve azt is fontos hangsúlyozni, hogy Törökország a Hamaszt egy egyértelműen legitim aktornak tekinti. Éppen erre irányult van a következő kérdésem, hogy mi, ha csak egy gyors történelmi áttekintést tudnánk tenni, mi a Törökország és Hamasnak a kapcsolata, mi az az ideológiai bázis vagy közös pont, amin ők tudnak úgymond együtt mozogni. Ugye érdekes módon Törökország volt az első muszlim ország, aki elismerte Izraelt még 1949-ben. Akkor kicsit más szelek fújdogáltak. De fontos azt látni, hogy a jelenlegi török vezetés az a törökországi iszlamista mozgalomban szocializálódott, mondhatni, abból nőtt ki. Olyan ugye már korábbi, azóta már elhunyt pártvezetők által létrehozott politikai formációban politizáltak, amelyek számára ugye 1970-es évektől jönnek ezek létre, néha hatalomra kerülnek, akkor általában bepucsolják őket, de hogy ők határozottan napirenden tartották a úgynevezett, mondhatnánk azt, hogy muszlim kérdés, vagy főleg a palesztinoknak a helyzetét. És 80-as években is voltak tüntetések Izrael szemben, 90-es években is voltak komolyabb megmozdulások, és főleg ebben a pártban lévő vezetők, azok nagyon komolyan kritizálták Izraelt, évtizedekkel ezelőtt, és ezzel együtt pedig a palesztinokat és ezzel együtt a Hamasszal igyekeztek jó kapcsolatokat kiépíteni, és igazából ez a történet ment, vagy folytatódott majd 2002 után, amikor Erdogan illetve pártja hatalomra került. Úgyhogy ebből a szempontból, amit most látunk, hogy ennyire idézősen szoros a kapcsolat, abban török politikai kontextusban semmi újdonság nincs. Ahogy egy iszlamista párt Törökországban hatalomra tudott kerülni, ők úgy látják, hogy gyakorlatilag ugyanez a történet zajlik Gázába, vagy hát Palesztinába. És hát sikerült jó személyes kapcsolatokat is kiépíteni, és Törökország már csak a jól felfogott saját belpolitikai érdekei miatt, hiszen ez egy komoly is, és a török társadalom jelentős része sajnálja a Palesztinában történnek, illetve a palesztinokkal történteket, támogatja a palesztinokat, így gyakorlatilag belpolitikailag sem érné meg nekik a vezetésnek ezt a kérdést zárójelbe rakni. Mindeközben azonban mégiscsak egy terrorszervezetről beszélünk a Hamas esetében, amely ellen Izrael ugye napi szinten vívja a háborúját, amit az Egyesült Államok is terrorszervezetként tart nyilván, és emiatt is most az Egyesült Államokra szeretnék kicsit rátérni. Azért egészen viharosan alakult ugye Washington és Ankarának a kapcsolata az elmúlt években, évtizedben. Említettük már itt az F-35-ös program miatti konfliktusokat, de most mégis azt látjuk, minthogyha Donald Trump újbóli megválasztásával lenne egyfajta ismételt közeledés a felek között. Ugye beszédes, hogy például Donald Trump meghívta, sőt egyik főszereplőjévé tette a Sharm el-Sheikhi békecsúcsnak Törökországot. Az egyik aláírója volt ennek a békenyilatkozatnak, szándéknyilatkozatnak. Mi várható itt az amerikai-török kapcsolatoktól? Hát valóban ez egy izgalmas kérdés, már csak azért is, mert Donald Trumpnak a külpolitikáját nem olyan könnyű előre jelezni, úgyhogy ebből a szempontból nehéz tényleg válaszolni arra a kérdésre, hogy mit hoz a jövő. Egy biztos, hogy az első Trumpi ciklus alatt is történtek hektikus dolgok. Egyébként maga Trump leköszönése előtt utolsó döntések vagy lépések egyikeként szankciót írt alá Törökország ellen, illetve ott már volt több kart csörte Trump és Erdogan között is. Mondjuk ugye egy időben a törökök letartóztattak egy amerikai lelkipásztort, akit végül kiadtak, miután Trump néhány komoly tweettel a török pénzügyekre némi nyomást gyakorolt, még 2018-ban, vagy az is emlékezetes volt, amikor 2012
2019-ben Törökország támadást intézett az észak-szíriai kurd erők ellen, és akkor Trump próbálta visszafogni Erdogant. Ennek a adok-kapoknak azért annyi vége lett, hogy kialakult egy személyes kapcsolat a két vezetők között, illetve azt is mondanánk, hogy személyes tisztelet, és Trump, amikor a hatalomra kerül, ugye egy jelentős változás történt, a Közel-Keleten, Szíriában megbukott az Assad rezsim, amit Trump egyértelműen Törökországnak a támogatásának tud be, és még a találkozó előtt, tehát ebben az év elején Trump többször jelezte, hogy idézősen mondom, elégedett Erdogannal, hogy nagyon ügyesen sikerült kiszorítani a Iránt Szíriából, illetve hát az oroszokat is részben. Fogalmazhatunk úgy, hogy Erdogan a mostani találkozóra nagyon sok jó pontot gyűjtött az amerikai államfőnél, és hát ezt próbálta ő apró pénzre fordítani. Eddig kevés dolgot látunk. Az biztos, hogy Törökország nagyon szeretné kiharcolni, hogy ezt az F-35-ös kérdést rendezzék, méghozzá úgy, hogy vásárolhassanak, vagy visszatérhessenek a fejlesztési projektbe. Van ennek realitása? Úgy tűnik, hogy nincs. Nyilván itt üzleti érdekek csapatnak össze. Korábban Trump jelezte a találkozó előtt is, hogyha Törökország nagyon szeretne vásárolni dolgokat, akkor meg fogja tudni tenni. Viszont azt látjuk, hogy Törökország nem nagyon tudott olyat adni, amire az amerikaiak rábólintottak volna. Ugye nagyon fontos kérdés, hogy ezt az orosz légvédelmi rakétarendszert, az S-400-as ütegeit, azokkal mi lesz? Tehát, hogy esetleg visszavinni Oroszországba, eladni másnak. Egyelőre rengeteg verzió fölmerült már, egyelőre nem jutottak megállapodásra a felek, és úgy tűnik, hogy amíg ezt a kérdést valamilyen úton módon nem rendezik, addig a törökök nem számíthatnak amerikai katonai támogatásra, illetve az F-35-ös programba való visszatérésre, és ez akár évekig vagy évtizedekig is elhúzódhat. Hiába van most éppen hatalmon Trump, egyelőre a törökök még nem tettek le annyit az asztalra. Újabb probléma lett, mivel egyelőre nem sikerült megoldani a Trumpnak az ukrajnai konfliktust, hogy az orosz olaj, illetve gázkereskedelmet Törökország hogyan használja, vagy hogyan értékelje át, és most láthatóan számos hatalomra Amerika nyomást helyez az energiakereskedelem visszafogását illetően. Egyelőre azt látjuk, ezek nagyon friss hírek november elején, hogy a törökök elkezdték csökkenteni az orosz olajvásárlását. Mondhatnák azt, hogy az indiai útra léptek. Aztán, hogy ez pedig mennyire lesz tartós, arra én most nem szeretnék jósolgatni ezt illetően, de az biztos, hogy valamilyen gesztusokat majd Erdogan fog tenni, illetve már elkezdtek tenni az amerikaiak felé. Egyelőre viszont nem nagyon látszik, hogy ők bármit is kaptak volna. További nagy kérdés, és ez nagyon sokan kérdezik, hát mi lesz Szíriával? Tehát az egyértelmű, hogy az amerikai vezetés teljesen másképp áll a jelenlegi vezetéshez, mint korábban Assadhoz, viszont az ország újjáépítése egy óriási kérdőjel, pénz az nincs. Törökök biztosak lehetünk benne, nagyon gyorsan elkezdenének építkezni, hogyha valaki ezt finanszírozza. De pénzük nekük sincs, pont ezt akartam kérdezni, hogy azért a török gazdaság sincs rózsás helyzetben, és akkor most nagyon finoman fogalmaztam. Igen, és ebből kifolyólag is sebezhető meg. Tehát, hogyha megint egy hasonló karcsörte lenne, mint 2018-ban volt Trumpal, azt ebben a sebezhetőbb helyzetben még jobban megéreznék. Tehát ebből a kifolyólag a török külpolitika is pragmatikusabban kénytelen eljárni, és ebből a szempontból a nagy kérdés, hogy az amerikai csapatok maradnak észak-kelet Irakban, amelyek egy de facto védelmet jelentenek az ottani kurd erőknek, és akkor amíg az amerikaiak ott vannak, addig a törökök például nem nagyon tudnak bemenni, pedig Erdogan már számos alkalommal megfenyegette a helyi kurd szereplőket, hogyha nem integrálódnak katonailag az új, vagy régi új államnak a hadseregébe, tehát effektíve felszámolják magukat, akkor a törökök bizony oda fognak sózni. Most amíg erre Washingtonból nem kap egy biccentés, addig ezt a törökök valószínűleg nem fogják tudni megtenni. Tehát ez lehet még egy olyan ügy, amiben hát még fognak tárgyalgatni a következő években. Egyelőre nem látszik, hogy itt lenne megoldás. Szóval a törökök még nem nagyon tettek semmit ki az asztalra, amire Trump igazán rábólinthatott volna. Viszont van egy másik nagyon fontos tényező, amit kevésbé
tudhatunk be a két ország közötti tárgyalásoknak, sokkal inkább a Trump jelenségnek a része, hogy onnantól kezdve, hogy egy demokrata elnököt leváltottak és megérkezett Trump, úgy tűnik, hogy a belpolitikailag a török vezetés sokkal magabiztosabban lép fel, és olyan dolgokat láthatunk, amiket egyébként valószínűleg a demokrata kormányzat maradt volna, talán kevésbé tettek volna meg, de ez pedig, ez nem egy trade-offnak a része, ez csak egy belső fejlődésnek a folytatása, és egyébként ez abszolút nem független attól, hogy Törökországnak milyen a gazdasági helyzete. Ugye GDP növekedés van, tehát a török gazdaság így első ránézésre fundamentumait illetően nem áll rosszul, és ráadásul köszönhető annak, hogy azért az utóbbi években voltak gázmező feltárása is elkezdődött a kitermelést, így a krónikus energiaéhsége, vagy hát a külföldre irányuló energia behozatal is valamelyes mérséklődött, de továbbra is alapvetően deficites a török külkereskedelmi mérleg, és amit viszont a vezetés nem tud egyáltalán megoldani, bár jobb a helyzet, mint 2-3 évvel ezelőtt, az a magas infláció. Ugye jelenleg is Törökországban az infláció 30-40% környékén van, ha a törököket kérdezzük, akkor legalább kétszerese, tehát ugye az emberek pláne az élelmiszerinfláció miatt ezt sokkal magasabbnak érzik, és az árak már tényleg valóban korábbi évekhez képest érezhetően magasabban vannak. Ezt így mondjuk magyar turistaként is láthatja az ember, hogy mondjuk Ankara, Isztambul most már kevésbé olcsó, mint korábban volt. Nem mondanám, hogy annyira drága lett, de Törökországokban, vagy a török sztenderdekhez képest a jelenlegi helyzet az nem túl rózsás, és nyilván ez egy belpolitikai feszültséget is szül. Pár év múlva választás lesz. Kérdés, hogy addig ezt a gazdasági helyzetet, egész pontosan az infláció letörését a kormányzat ezt el tudja érni. Záró kérdésként egy kicsit próbáljunk meg a jövőbe tekinteni. Milyen szerepe lehet Törökországnak egyrészt a közel-keleten, a közel-keleti átrendeződés során, illetve hogy Európával hogyan alakulhat Törökországnak a viszonya? Elképzelhető-e ez a fölfele ívelő, most újra fölfele ívelőnek tűnő kapcsolatnak a továbbvitele és még jobb, még közelebbi integrációja akár a török védelmi iparnak az európai piacon? Szerintem alapvetően tehát az Európai Unió és Törökország pragmatikusan fog együttműködni. Katonai vagy hadipari együttműködés az mindenféleképpen napirenden van. Ugye Magyarország is vásárolt török eszközöket, Lengyelország is vásárolt török drónokat. Tehát, hogy itt ez valószínűleg a következő években mindenféleképpen erősödni fog. Másrészt pedig az utóbbi, mondjuk közel egy év az megmutatta, hogyha Európa vagy az amerikai politika megváltozik, európai biztonsági helyzetet illetően, és Európa kénytelen lesz a saját lábára állni, akkor Törökország mindenféleképpen egy nagyon fontos és hasznos partner lesz. Nem csak azért van mellett egy folyamatosan fejlődő hadiparja van, hanem az elhelyezkedésénél fogva egyfajta szigetelő államként felfoghatja a közel-keleti problémákat vagy konfliktusokat, és jobb esetben stabilizátorként léphet fel, ami alapvetően Európának jó. Tehát Törökország az szerepe a térképen túlmenően ugye nagyon fontos volt, és mind a mai napig az a korábbi migrációs válságnak a kezelésébe, ugye amikor Törökországon keresztül 2015 és 16 folyamán szírek, illetve afgánok és nagyon sokan mások, százezrei mentek át, vagy jöttek át illegálisan Európába. Ennek a kezelésében Törökországnak oroszlán része volt, és oroszlán része van mind a mai napig. Tehát a török határok részben EU-s támogatással hát sokkal zártabbakká váltak, több méteres betonfalak épülnek még, ugye részben a szír határon, részben az iráni határon. Ebben nyilván van jól felfogott török belpolitikai érdek is, hiszen Törökországban is a közvélemény, fogalmazunk úgy, hogy meglehetősen kritikussá vált az illegálisan érkező bevándorlókat illetően, de akkor is ezek az intézkedések alapvetően azt a célt szolgálják, hogy ha az országban nem jöhetnek be emberek, illetve nagyon sokat toloncolnak ki folyamatosan, nem véletlenül Törökország relatíve gyorsan megtalálta a közös hangot és a együttműködési lehetőséget az új tálib rezsimmel, hogy hazaküldhessék a illegális úton odaérkező afganisztániakat. Ezek alapvetően Európa számára is fontosak. Tehát gyakorlatilag a török stabilitás az részben
az európai biztonsági helyzetet javítja, vagy emeli, és ebből a szempontból Törökországnak a külpolitikai aktivitása a Balkánon is alapvetően pozitív európai szempontból. A belgrádi, vagy Belgrád-Pristina konfliktusban Törökország igyekszik mediátorként megjelenni, küldött külön katonai csapatokat is, amikor kellett. Boszniában is ott van, és igyekszik közvetíteni már amennyire lehet az helyi szerbek és bosnyákok között. Tehát ezt kevésbé látjuk, mert mostanság, hála Istennek, kevesebb a probléma a Balkánon, de Törökország ott egy stabilizátorként jelenik meg, nem úgy, mint például, mint Oroszország. Ugyanez jelenik meg részben a Közel-Keleten, az más kérdés itt, hogy itt nagyon sok szereplő van, és hát Törökország önmagában nem képes megoldani például a gázai konfliktust, egy olyan kérdés, amit az előző 50-60 évben sem sikerült megoldani. Főleg úgy, hogy közben Izrael azt mondta, hogy ő nem is szeretne semmilyen szerepet adni Gázában Törökországnak, nyilván nem véletlenül erről beszéltünk. Így van, tehát az elképzelhetetlen, és hát ez a központi helyzete, ez neki meg fog maradni a következő évtizedekben is, tehát Törökország nagyon fontos energiaelosztó lesz Európa szempontjából. Ugye említettük a török áramlatot, ami Magyarország szempontjából fontos, de szintén Törökországon keresztül megy át a TANAP-féle gázvezeték, amely az azerbajdzsáni gázt juttatja el Görögországba, és ami nagyon fontos, Olaszországba. Tehát itt a régiós államok szempontjából nagyon nem mindegy, hogy Törökország mennyire viselkedik megbízható tranzitországként, illetve esetleg milyen más piacokat tud Törökország integrálni az európai biztonság szempontjából. Ebből kifolyólag én azt mondanám, hogy Törökország a következő években és évtizedekben is egy fontos szereplő lesz, illetve egyáltalán nem mindegy, hogy belpolitikailag mi történik az országban, és mennyire lesz megbízható szövetséges. Nyilvánvalóan a belpolitikai fejlődését az számos európai vezető, számos európai állam, uniós intézmény, főleg az Európai Parlament kritizálta és kritizálja. Gyakorlatilag az ország csatlakozási tárgyalásai azok befagytak. Tehát nem történik semmi. Nem várható, hogy a közeljövőben bármilyen területen érdemi áttörés szülessen és Törökország taggá váljon. Tehát hamarabb fognak a balkáni kisállamok uniós tagságot nyerni, mint Törökország. Ugye van is ez a vicc Törökországban, vagy Albániában hallottam, de igazából egy kaptafa, hogy majd a török EU-s elnökség idején fognak belépni az albánok, vagy vice versa. De a lényeg az, hogy ez egyelőre nem kérdés, viszont ebből kifolyólag pragmatikusan mindenki együttműködik Törökországgal, és főleg állami szinten. Csak egy példa, amikor a március folyamán a isztambuli baloldali polgármestert letartóztatták, akkor nagyon sok törökországi baloldali kritizálta például az Egyesült Királyságot, az ottani kormányt, hogy ők igazából nem mondtak semmit. És nem sokkal később, illetve hát nem olyan régen láthattuk, hogy megkötetett egy hadipari szerződés, ahol az angol fél jelezte, hogy természetesen ők elkötelezettek az iránt, hogy Törökországban fair tárgyalások folyanak, de ők nem kívánnak különösen beleszólni a kereskedelmi partnereiknek a belügyeibe. Egeresi Zoltánnak nagyon köszönöm a mai adást, nagyon köszönöm a szakértői meglátásait. Önöknek pedig, ha tetszett a Rizikó mai adása, akkor nyomjanak egy lájkot erre a videóra, illetve kövessenek be minket itt a YouTube-on is, illetve közösségi média felületeinken is. Viszontlátásra!